Now for the moments of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Azt kérdeztem, hogy felismeri ezt a helyet, és mondta, hogy igen, felismeri, csak az a baj, hogy még nagyobb problémával fognak ütközni. Vagy még bajt fognak kavarni. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Morinweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Felajánlottam neki most, hogy ugye mondta, hogy hol van a hely, és hogy menjünk azonnal. Mondtam neki, hogy nem kéne, mert hát a Ranrock mindig egy lépéssel előttünk volt. De van valaki, aki esetleg tud segíteni, hogy be tudjuk hozni ezt a lemaradást. És ugye megemlítettem neki a másik goblinnak a nevét, Lodgoknak. Ugye ahova most megyek, az a másik főküldetés. Jó, ez mindegy. És kiakadt, hogy hát hogy goblinok átkozták el a testvérét, és akkor minden goblin rossz. Úgyhogy most éppen itt tartunk, hogy besértődött Sebastian, mert hogy megmondtam a nevet. Jó, megyünk erre a küldetésre. Azt mondja, hogy ez fönt van a tetején, ez kint van? Bent van, jó. Akkor teleport. Ez az asztronómiai toronynak a tetején lehet. Csillagászkodik a gnóm, vagy goblin. Úgy tűnik. My great aunt was a hop. Hello there. Speak with Amit. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak Goblinnyelv? Ja, I did. I mean, még csak I a do. goblin nyelv használóért jövök Is most. this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Ugye arról beszéltek, hogy lehet, hogy veszélyes a küldetés, de a srác megijedt, de aztán megnyugtattam, hogy hát azért na. Álljon meg a menet, mert nem olyan nehéz lesz. Nem olyan problémás lesz ez egyelőre, csak annyit tudunk róla, hogy kellett valaki, aki goblin nyelven ért. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. Mióta tud olvasni, azóta már ismeri you wouldn't understand them. A goblin nyelvet, mert annyit olvasott már, hogy hű. Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to converse. Eddig csak olvasott és nem beszélt soha a goblinokkal, úgyhogy már nagyon várja, hogy beszélhessen egyel. Self-taught and all. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there.
meg akar nézni néhány főbb kifejezést még mielőtt lemegyünk Lodgokhoz, nem tudom mibe. Úgyhogy reméljük, hogy hogy hívják ezt, a rántottát, az menni fog neki. Térkép, mondd meg nekem. De messzire kell menni erre a vidékre. És nincs is meg az ugrókő. Ő tanította nekem a csillagászatot, úgyhogy jó fej, meg minden. Kölcsön adta a távcsövet. Mert hogy nekem nem volt. Jó fej a srác, csak igazából... Alszik? Aha. Ez most kirelőzte a Flipendót. Kérdeném. Anya meg jánya jön meg. Ezeket a lényeket nagyon nem szeretem. Na most kiment a két büntiátok. Hát ez igencsak 3500 damage volt. Revelio. Írjátok már meg gyorsan, szerintetek megnézzem a sötét mágiák arénáját? Ez elvileg ilyen PS-es exkluzív cucca, minden igaz. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lodgok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes.
Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. Próbálom összefoglalni, tehát van a Ranrock, és ha jól értem, az ő egyik őse kraftolta azokat a gömböket, amiket megtaláltunk az egyik kastély aljában, amilyen vörösen világított, és a goblinok 5 fő helyszínen keresik ezeket a tárgyakat, mert Ranrocknak az az elképzelése van, hogy azok olyan mágiák, amiket a varázslók zártak el, hogy megtartsák maguknak a goblinokkal szemben, mert ugye a goblinoknak elvileg pálcát se szabadott használniuk, meg hát a varázslók nem nagyon tűrték meg őket, úgyhogy ez még az a korszak, amikor nem szórakoznak egymással, hanem lekezelik őket, mint a manókat. Aztán jött a Amit, úgyhogy gyorsan abba hagyták a beszélgetést. Megszólalt elvileg Goblin kiejtéssel, aztán mondta neki a Lodgok, hogy hát én hogyha inkább olvasnám, mert hogy csendben jobban jársz, inkább ne beszélj. És most elvileg be kell mennem egy helyre, ahol a Lodgoknak nem Lodgoknak, bocsánat, a Ranrocknak a segítői vannak. Szóval kell legorítani. Nem lehet repülni. Revelio. Ott van lent. Quest area. Oké, hát akkor ezt most nem fogom tudni megcsinálni. És most elvileg, ha mindig igaz, lopakodnom kell, mert az ajtók sem nyílnak ki, a mágikus ajtók. Illetve, hogyha elkapnak az őrök, akkor kidobnak a francba, megölnek, vagy bármi hasonló. Úgyhogy gondolom ez egy ilyen csendes küldetés lesz, ahol végiganyázom a... Na itt van az első, és akkor most teszünk be mágiát. Mondjuk... ide. Clever. Mind's Eye. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mind. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Impressive workmanship for so simple a task. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Na, menjünk lefelé. Nagyon oda van, amit, hogy találkozhatott egy goblinnal, és láthatja a goblin munkagyümölcsét. Nem tudom elhoztani. Szegény. I've read about minds like this. Something else altogether. Revelio. Ez mi akar lenni? Topad. Jön az erre jön? Aha. Akkor futni rajta biztos nem lehet. Ui!
Amit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. Best meal I've had in years. No, I mean it. De ez nem akarja, hogy itt lopakodjak. Again till next week. Hát teszem ezt ide. Bombardát meg ide. Azt mondja, blow up a Royal Sentinel. Nincs a Sentinel, úgyhogy... $6000-ért kérnék egy magáhangzót. Get us through here safely, Amit. You have my word. Right. Revelio. Wish to be seen, do we? We're being watched. Why aren't we doing it? Revelio. Itt van egy karas meglep. He won't get through as long as we can be seen by that eye. Revelio. Incendio. Accio. Revelio. 7 aranyért kellett fel... Ah, jó van. Add ide a kincset. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Azt mondja, Amit, hogy úgy érzi magát, mint valami hős az egyik regényből, amit nyáron olvasott. Incendio. Revelio. Levioso. Accio. Revelio. That's the last loyalist. Unfortunately, I'd imagine most goblins fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Empty-headed vagy empty-handed, mert nem ugyanaz. Üres fejjel vagy üres kézzel visszatérni valahol, az nem teljesen. Revelio. Ez ugyan, de jött fel. Oké. Nem lehet nálam több gyógyítás. Oh. Hát akkor kizárásos alapon erre megyünk. Na nézzük. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. Revelio. But what? There must be more notes around here. What could they be building? Valami óriási valamit építenek, hogyha jól érti a srác. Azt mondja, hogy hányan vagytok ott? 1, 2. Nagyon a sorrend.
Sem fogom megérteni, hogy célozni próbálok, miért nem céloz, de elhiszem, hogy oda céloztam. Stay close. The boiler activated that handle. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Accio. Van itt minden. Revelio. Popit. Mármint a kislányt, aki a sárkányt keresi? Vagy védte meg? Revelio. Nizzle statue. Okay. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Revelio. Túl kicsi a bánya ahhoz, azt mondja, amire készülnek. Oké, és most hova kell mennem? Ez az ajtó miért nyílt ki, hogyha itt egy szem? Én nem dobhatottam. Revelio. És akkor kettővel vagy az egyen játszottam? Revelio. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Incendio. Not an entanglement we need right now. Revelio. Incendio. Mit keres itt a ördögúrok, azt nem tudom. What am I doing here? This patrol is worthless. Levioso. Accio. Incendio. Imperio. At your service. Cruisers. Bombarda. Places. I won't rest. Dead. Levioso. You don't know who you're playing with. Csak a tereptárgyakkal lassan megölöm őket. Vicces. Na, ez miért nem vette ki?
speckó. Kivégzés támadás. Your spell's glowing. What? How many of them are there? That should be the last of them, Amit. Revelio. Accio. Incendio. Oops. Revelio. I'm quite good at sneaking about. Let's see. Nyom egy atomrobbanás, de suttogva mondja el a szavakat. Felrobbantok. This is not good. They're building enormous Ez egy drills, fúró. bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Ez egy fúrógép. Ennek a gonosz varázslók. Accio. Egy lift. Biztosan az. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Építenek egy megafúrót. Aloha Mora. És milyen volt? A maffia vagy micsodát írta? Maffia. Aha. Még hogyha újra játszod, akkor gondolom jó. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Kiderítettük, hogy egy hatalmas fúrógépet akarnak építeni a goblinkák. Can we please? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Egy életre elege van a küldetésekből a Your goblin Amitnak. secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Revelio.
Jó, értem. Ezek szerint még mindig aktív a quest, és nem hagyhatom el a környezetet, úgyhogy... They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Na, tehát arról van itt szó, hogy ugye kihoztuk a terveket, és megosztottam a Goblinnal, hogy miről van szó, és most itt kaptunk elég sok információt a sztoriról. Ugye van az őse a... I hope Professor Fig... I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Megvárom. Come by Spin Witches as soon as you can. Na, jön még üzenet? Nem, jó. Tehát ugye volt az őse a Ranrocknak, aki ugye csinált ezeket a goblin készítményeket, amiben valószínűleg mágiát zártak el, és
annak idején, amikor Lodgok megérkezett a kastélyhoz, ugye nem tudom, melyik kastélyról van szó, ebbe a kastélyba, hol is van ez? Ez a kastély, amit ugye átnéztem, itt volt az a vörös gömb. Ebbe a kastélyba, amikor megérkezett, akkor arra számított, hogy egyedül lesz ott, de ott volt a professzor Fignek a felesége, ugye, akiről az elején már tudtuk, hogy meghalt. És azt mondta a Goblin, hogy ennél a nőnél, vagy senki igazából a világon még nem kezelte ennyire kedvesen, illetve odaadóan is a goblinok, se a goblinok, se a varázslók, vagy boszorkák körében. Úgyhogy ilyen minimális módon, ha lehet mondani, barátságot kötöttek, és megegyeztek abba, hogy igazából elválnak az útjaik, a Lodgok átnézi a kastélyt, a nő meg, ha jól értettem, megvizsgálja talán a tárgyat, azt a gömböt, amiben ugye az energia volt. És most felvillant a remény, hogy lehetségesen nem halt meg a nő, minden esetre a Renrock keresi a maradék gömböket, és az a hír járja, hogy elviekben van egy hatalmas nagy ilyen elzárt gömb, és valószínűleg ezt kell valahogy fúróval elérni. És ettől fél most Lodgok, hogy valószínűleg ezután megy a Renrock. Úgyhogy megy tovább a kutatás, hogy mire jött még rá. Elvileg valami feljegyzés. Most nem... Hol a golyó? Revelio. Akkor az visszakerült a hegytetőre. De... Azt hittem. Ja. Depulso. Új. Kisiklott. Not so tricky after all, Merlin. Ja. Depulso. Revelio. Revelio. Ó, tudok még befogni még hipogrifet. Azt hiszem, ez az. Kicsit szégyellős. Na, azt mondja, gyorsan térkép. Hol állunk ezen a részen? Semmi, ez a legközelebbi, igen. Még van egy Merlin trial. Ez, jó, akkor elmegyek először ide erre a kettőre. Felszedem az ugrópontot, és akkor majd valószínűleg, hogyha át kell menni a hegyen, akkor... Már csak ugranom kell oda, aztán...
What do you have in store for me this time? Revelio. Confringo. Revelio. Confringo. These Merlin trials won't get the best of me. Ó, már csak egy Merlin trial van. We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the forbidden... Revelio. This could prove dangerous if I'm not careful. No witch or wizard will be spared. Too late for you to learn the error of your Ó, itt egy ways. másik Nizó. Aloha Mora. Hogy lett ilyen ostoba feje egy macskának? Flipendo. És komolyan, kész egy Cruciatuszt? Akkor nyugton maradsz? Accio. Revelio. Accio. Én hogyha becélozni szerintetek a macskát. Flipendo. Accio. Target is not a beast. What? Revelio. És akkor mi van? Elfogyott a macska azt? Ennyi? Csá. Hát elvitte a cica a nyelvét, meg a sajátját is, úgyhogy... Oh. Nem léphetek be hátason. Revelio. Hol van a szikla? Accio. Wingardium Leviosa. Incendium. Accio. Wingardium Leviosa. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa.
Ezt fagyasztani kell. I should investigate. Köszönjük, Potter. Ja, nem. Potter. Revelio. Confringo. Devolso. Accio. Accio. Incendio. Mivel nem lerántottam először, ezért... Accio. Accio. Wingardium Leviosa. Nem tudom, mit csinál. Accio. Wingardium Leviosa. Szerintetek ilyenkor megint mi van? Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. Depulso. Accio. Wingardium Accio. Wingardium Leviosa. Late game-et nem tesztelünk, srácok? Mi van veletek? Hát hogyan ez? Ez... Accio. Szomorú. Revelio. Oké. Jó, akkor volt még itt elvileg egy asztronómiai hely, ott asztrológia, bocsánat. Ez a köpeny kicsit nem úgy áll, mint ahogy kéne, de... Itt volt, ahol alkalommal leestem. Hova mész? An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. The sun's down lesz mindjárt. Itt van. Knowing Amit, he's likely studied here. Capricornus. Avagy baklövés. Megmutatja a térképen, csak nem engedi mozgatni a térképet.
Hát akkor felkapom a 2 Merlin trialt. Arra még nem jöttem rá egyébként, hogy az élőholtakban levő alapanyag mire jó a játékba, de... Na. Biztos jó valamire. Death Essence, azt hiszem, vagy valami ilyesmi. Could it be a Merlin trial? Revelio. És ez melyik Merlin? Kihívás. Én nem látok semmit a környéken, ami... Aha, tűzgyújtós. Confringo. Revelio. Hol a harmadik torony? Aha. Confringo. Merlin himself would be proud. Na, elviekben a Merlin triáloknak vége. Vagy legalábbis a challenges részem. Maximális extázis. Valamint akarom mondani, inventory méret. Miért repülök? Mármint, hogy tudom, hogy miért repülök, de hogy... Van még trial? Hát már nincs is izé. Nem kapsz érte semmit. Akkor ide ugrunk. How inconvenient travel was before I invented blue powder. Castle must have been quite stately in its time. Megvártam, hogy este legyen, hogy tudjam használni a távcsövet, most megvárom, hogy reggel legyen, hogy déljen a csaj. A kis animágusunk. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Van 4 barátja annak a családnak, akinek megölték a...
Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Tehát van egy család, akinek ugye megölték az apát a családban, és annak a barátait keressük most, hogy a Harlowék ellen tudjunk bizonyítékot gyűjteni. És arra kért a lány, hogy beszéljek 4 emberrel, nem tudom miért 3 van csak írva. There we go. Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have Félt a Harlow haragjától, úgyhogy hiába bántotta őt, nem lépett fel ellene. Mondta neki, hogy de hát, hogyha megtette volna, akkor elég rácsmogott lenne. She had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Ha jól értem, Harlow akkor does not like people talking, as you already know. Now, to find Mr. Bickle's other 2 friends. Ha jól értettem, akkor egy születésnapi ajándékot készített, valami aranyból csinált valami borítót valami könyvre, valami verses kötetre, és jött egy nap Harlow, fogta, kővé változtatta, ha jól értem, és bement, azt elvette a könyvet tőle, az rögve elsétált. És megkérdeztem, hogy jelenthetem-e azt, amit tapasztalt, és mondta, hogy igen, nyugodtan, de csak ha kérheti olyanoknak szóljon, akik esetleg tudnak is tenni valamit. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Arról van szó, hogy van ez az Isco nevű srác, aki a férje a nőnek, és elvileg ő a Gringottsban, ha minden igaz, akkor ilyen átoksemlegesítéssel foglalkozik. Megkérték ezt a nőt, hogy segítsen bankot rabolni. Úgyhogy ő visszautasította, ezért egyik nap, amikor ment haza, akkor a férjének hűlt helyét találta, és az ajtóra oda volt szúrva késsel egy üzenet, hogy van pár napja meggondolnia magát, a Isco biztosan jobban járna, hogyha meggondolná magát,
és most be van ugye rezelve, hogy mi az Isten fog történni, hogy az Iszkó vissza meg a levét annak, hogy ő nem segített. De igazából azt mondta, hogy nem is tudna olyat segíteni, mire kérik. Why wouldn't Harlow extort your husband? Isko's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Igazából a nő azt mondta, hogy nem teljesen érti, hogy miért Iszkót vitték el, hiszen ő az, aki minden nap bent van a bankba. De végül is igazából az a helyzet, hogy így őt blackmail-lel könnyebb becsalni, tehát hogy rászedni arra, hogy csináljon valamiért, amit nem szabad. I'm worried sick about Isko, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Azt mondja, hogy a Iszkó igazából egy nagyon intelligens mi az? Férj, bár az Iszkó az olyan, nem tudom, most mindegy, legyen férj, és hogy azon csodálkozik, hogy még hogyha nem szökött haza. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isko's pride and joy. He would never have let that happen. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Aha, ez az a levél, amit ugye oda szögeztek az ajtóra, pont az, amit nagyjából elmondtam, annyi, hogy egy hét végéig van ideje dönteni a nőnek, és azt írták a végére, hogy jobb, hogy köztünk marad a dolog, ha reméljük érti, hogy mire gondolunk. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right, but we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man, but even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Arról van szó, hogy a srácot megzsarolta a Harlow,
ha jól értem, bejött hozzá vásárolni, szólt neki, hogy menjen el, nézzen meg egy csomagot, ami valójában nem is létezett. Amikor még nem volt bent Harlow, akkor ez a srác egy ilyen jegyzetet olvasott, vagy leírást, vagy nem tudom valamit, amire az volt, hogy ő százasodott 6 hónappal ezelőtt egy másik, tehát megházasodott gyakorlatilag titokban, és nem szóltak a család többi tagjának, úgyhogy ezzel megzsarolta a Harlow, hogy ő visz magával sálakat, most egy sárról volt szó, de egyébként az a lényeg, hogy ha vihet a nőjének ruhákat, akkor cserébe nem mondja el a titkát. Could you give me a bit more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to... És amiket ellop gyakorlatilag a tolvaj, azt ügyes könyvelésen megoldja, hogy ne vegyék észre. And be worthy of Rosie. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. But when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where were we? I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Az a lényeg, hogy most mondta nekem, hogy ha megtalálom a jegyzetet, akkor nyugodtan égessem el, mert hogy ő már memorizálta, úgyhogy onnantól kezdve, hogyha az eltűnik, akkor gondolom nem tudnak lebukni. Hát ezzel a fa textúrával mi történt? It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Kedves néző, ha tetszett a tartalom, kérlek dobj egy kedvelést, és ne felejts el feliratkozni sem. Ha így teszel, a rendszer automatikus értesítést küld, ha újabb részeket vagy más játékokat töltök fel a csatornámra. Most pedig, ha szeretnéd a történetet tovább nézni, akkor nincs más dolgot, csak kattints a képen látható felső ikonra. Jó elvarázsolódást!